mindjárt mi ez? Mikor le van zárva? Zsákutca. Zsákutca. 30 percnél van, nem állhatsz meg. Igen? Ki volt írva? Tudsz francia? De jó ez a körforgalom. Azt a... gyönyörű. És még belassít, és még jobb a videó tőle. Tiszteletköd? Itt kell tiszteleteket leadni. Azt a nézd oda. Dik a citrom! Ott volt a citromfa! Ilyen citromok voltak rajta. És lebírtam volna venni egyet, esküszöm. Halljátok, mi mászott be ott a csőbe? Ekkora farka volt, esküszöm. Lehet mókus. Azt a meg. Lehet mókus volt, tényleg? Tesó, lomtanítás van. Hogy visszük haza? Jöttünk naptalanítani. Azt a beszél. Én már eltévedtem, nem tudom merre kell visszamenni. Hát ugyanígy. Ja, oké. Hanem Milyen türelmesek az emberek. Nézd meg, a hajával játszik, még mi kanyarodunk. ott írja, Hotel Villa. Turizmus. Hallod? Jó. De gyönyörű. Óra a citrom, még nem van? Robogó bérlés. Gondolom. Ekkora utcákat megszokni azért. Jaj, ez meg jön 100-dal. Fogadjuk, hogy mellénk áll, azt úgy meg tovább. Jaj, menjek arra. Amarról nagyon közel volt. Narancsok, mandarin. Tényleg? Aha. Jó, elérhetünk. Én biztos Gyümölcsökben nem viszek citromot, szenvedünk barackot, ilyen. vagy Jó, narancskot. Szerintem sok kis teát utcákat fogunk is, nem? inni. Zsírkirály. Ott is ott van a narancs. De jó. Úgy még különösebben kidugod a fel. De amúgy onnan ki tudsz nézni. Nem akarsz ki? Milyen a szárítójuk az ablak alatt? Hallod? Nem akarsz ki nézni az ablakot? Hogy nincs egy kávézó? Tehát ugyanúgy látsz. Hotel, office, croissant, ja. Merre megyünk arra? Commissariat des Police. Arra. Lefele. Itt vannak Arra ilyen lefele boltok. menjél, Tibi. Arra menjél. Lefele. Nézd. Pedig ott van a nagy épület. Hát de itt milyen szép pálmafás. Fesztivál. Menjél csak arra lefele. De azt szerintem csak azt, hogy mikor lesz. Aha. Megnézzük. La Chambre. Ombre. Monarch Resource. Itt nagyon gazdag emberek vannak. Honnan tudod? Hát mert Monaco híres arról. Igen. Aha. 2645 euró valami. És hogyha itt kifognék egy jó kis... Giroszós, jó gyerekek, giroszós, mennyi? Videózó! 18. fesztivál a Music. Ó, március 26-án, délután 5-kor. Ott van fönt. Aha. Milyen Burezus. De jó cipők, nézd csak Tibi. De jó cipő, tényleg. 6 óra jött, és mindjárt ér egy 17. Coffee. Ezek hogy parkolnak le? Ristorante Café. Tibi, itt egy Hát jó, de hogy parkolnak lehet? Nem írta. Meg hallod, de ez nincs is nyitva. Nyitva van? Jaj, mindjárt legutóbb. Nem volt.